Azon túl, hogy kellemes helyen, jó levegőjű, panorámás lakásban él valaki, visszatérve az energiacölöpökre és a geotermális fűtésre, mivel jár ez mindazok számára, akik úgy döntenek, hogy ezt az életminőséget, ezt az életteret választják? Hát természetesen nem véletlen, hogy ez a technológia elterjedt Nyugat-Európában. Ennek gazdasági okai vannak. Aki ezekben a lakásokban él, vagy ilyen típusú házat vásárol, az mindenképpen egy jelentős fűtés, energia megtakarítással fog szembesülni, ami azt jelenti számokra lebontva, ma Magyarországon olyan 60-65% havi fűtésszámla megtakarítást tud elérni, és van egy hihetetlenül nagy előnye ennek a technológiának. Az épület maga úgy épült föl, hogy a lakásokban elhelyezett fűtésrendszer már a lakások feletti födénbe integrálva vannak. Ilyen csőrendszerszerűen úgy hasonlít a padlófűtéshez. Ezekkel úgynevezett épülettemperálást lehet megvalósítani, amely nyári időszakban képes a lakásokat hűteni. Méghozzá oly módon, hogy ebből nem veszünk észre semmit. Tehát ez olyan, mint amikor a templomokba belépünk, nem tudjuk, hogy mitől van hűvös, érezzük, hogy hűvös van, jó a klíma, csak nem tudjuk, hogy mitől nem jön ránk sehonnan a hideg levegő, nem fújja ránk egy klímakészülék. Ez itt ebben az épületben megvalósítható, és ennek a típusú hűtésnek a költsége havi szintre lebontva néhány száz forint, szinte ingyenes. Tehát hihetetlenül nagy megtakarítást jelent azoknak, akik itt fognak élni, másrésztről pedig környezettudatosan is tudunk élni, hiszen gondoljunk csak bele, ezen az épületen nincs kémény. Tehát semmivel nem szennyezzük a környezetet. Mennyire individualizálható a rendszeren belül egy-egy lakás hűtése, fűtése? Abszolút önálló. Azt jelenti, hogy minden lakásnak a hőmennyiségmérése önállóan megtörténik, ez igaz a hűtésre, fűtésre egyaránt, és lakáson belül pedig minden helyiség önállóan szabályozható. Tartanak-e már ott a fogyasztói szokások Magyarországon, hogy az emberek mindezt díjazzák, és a piacon ennek az ára realizálható? Dunakeszin mindenképpen mi vagyunk a legdrágábbak. Ez nyilván ebből következik, hogy egy ilyen minőséget hoztunk létre. Viszont, hogyha a budapesti árakhoz viszonyítjuk, és ugye Budapest közelségét, azt nem szabad itt figyelmen kívül hagyni, 8 kilométerre vagyunk. Budapesti árakhoz képest egy nagyon gyenge külvárosi árnak felel ez meg. Na most, hogyha ismerjük az ingatlanpiaci kínálatot, láthatjuk, hogy a külvárosi részen sehol nem kínálnak ilyen műszaki tartalmú lakásokat, főleg ami ilyen szép helyen van.